My God. Guten Morgen. Nyissuk ki a Douglas-t, és utána megmutatom, hogy mit tettem annak, akit húztam, mert most már megmutathatom. És utána úgy tudom megmutatni, mert ugye már nála lesz, szóval. Douglas, jój! Na, ma mi? 16-a van. Neki ilyen húsvéti tojás alakja van. Ó, ez ilyen szivacs. Rózsaszín, mert vatász, na mindegy. De cuki. Aranyos szivacs. Most beállogtál a kép. Kemény. Kemény vagy. Na, és akkor most már elmondhatom, hogy az Emmát húztam. Ami nagyon vicces, hogy húztatom már sokadjára, és a lányokkal most azt csináltuk idén, hogy ugye beírtuk így a csoportba, hogy ki mit kér, hogy legalább nagyjából tudjuk, hogy a másiknak mit vegyünk, ami egyébként egy tök jó taktika szerintem, mert így legalább mindenki tudja, hogy a másik mire vágyik. És Emma azt mondta, hogy egy pretty naptárat kér 26-ra, úgyhogy én vettem neki egy Planol naptárt, az van ráírva Chase Your Dreams. Nekem a Planol az... ez egy karácsonyi pisi. Szóval nagyon sok évig használtam ilyen Planol naptárat, és nagyon-nagyon szerettem egyébként, mert nem fogom most így kibontani, de van benne különálló tervező, szokáskövető, nagyon szép belülről is, minden hónapnak van egy színes oldala, szóval én egyébként nagyon-nagyon szerettem, végül is aztán azért mondtam le róla, azt hiszem, mert az egyik évben talán nem is találtam olyan borítójút, ami tetszett volna, mert néha sokféle van, de hát bőségzavara. Egyrészt, másrészt meg, mert ezek a smart célok, amik benne vannak, ezt én ilyen pazarlásnak éreztem, mert hát használtam ki ezt a lehetőséget, hogy én ezzel éljek, és volt egy nagyobb naptáram, egyik évben használtam a Libertines időnyerőt is, és most ilyen sima feketes NASZ naptáram van, de cserébe van daily to-do listem, van külön könyves tervezőm, szóval azért én több naptárat használok most már egy helyet. Minden esetre Emma azt kért, hogy ilyet vettem neki, szerintem ez nagyon pretty, nagyon hasznos, nagyon szép, azt mondta, szép legyen, hát ez szép, meg majd elmegyek azért csokiért, mert az még nincs benne. És most már nagyon-nagyon remélem, hogy a következő pár órában, mielőtt elmegyek itthonra, kiderül végre, hogy mi lesz a karácsonyi műsorral, ugyanis megy rajta a matek egy hete, és még mindig nem kaptam választ, hogy most akkor pontosan mi lesz, meg hogy lesz, úgyhogy ezért nem is álltam neki nektek elmesélni, de remélem, hogy ma mire a próbáig eljutunk már meg lesz, ha nem, az nagyon kellemetlen. És igen, most el kéne mennem még dresszeket varni, még. Nincs kedvem. Már nagyon a vége, nagyon nincs, de viszont ahhoz sincs kedvem, hogy hazahozzam őket a mai próba után, úgyhogy megyek dolgozni. Megyek. Na, itt vagyok pontosan 2 mentál breakdownnal, egy zuhannyal, és igen, 3 órával később. Na most én megeszem az ebédem végét, ami kihűlt. Megiszom a kávén végét, ami szintén kihűlt. Megpróbálok összekészülődni, felöltözni. Még egyszerre megnézem, hogy mégis hol az Istenben lehet egy darab fehér dressz, amit egyszerűen nem találok. Hozzáteszem, elkészültem a dresszekkel, tehát kész vagyok, tehát már nem kell csinálnom semmit a karácsonyi műsorra. Ezt még emésztem, hogy kész vagyok. És igen, mit akartam mondani? Az ajándékokat is összeraktam, még át kell ugranom azért csokiért, illetve körül akarok nézni, nincs valahol hajdísz, mert így, hogy a karácsonyi műsorban én is fogok végül is szerepelni, most az lett a konklúzió, kéne vennem a hajamba valami díszt, mert kék a ruhám, és nincsen kék színű díszem. Aztán kb. Ennyi, szerintem. Igen, most eszek. És emésztek, és nagyon-nagyon reménykedem benne, hogy megvan az adressz. Nekem egyébként az remélik, hogy bent van a benti tárolónkban. Ha nincs meg, akkor mégiscsak kell csinálnom még egyet. Ha megvan, akkor hál' Istennek. De szerintem itthon nincs. Most még egyszer végigmegyek mindenen mindjárt, de az remélik, hogy benn van.
Ja, de most jó. Hi. Remélem nem áll meg 2 másodpercen belül azzal, hogy tele a tárhely. Most letöröltem pár dolgot, gyorsan mielőtt tele a tárhely. Befejezem a mai videót. Ma volt egy kis karácsonyozásunk közösen, és akartam több videót készíteni, de megtelt a tárhelyem a rendezvény legelején. Úgyhogy csak gyorsan menjünk végig azon, hogy miket kaptam én, meg elköszönök, és holnapra varázsolok valamit a telefonommal, hogy jó legyen, és remélem addig nem jön a redőnyszerelő, akit várok még, hogy ne kell félbe hagynom a videót. Na most... Na, engem az Emma, nem ma. Én az Emmát húztam, ezt ugye már mondtam. Engem a Sarolta húzott, és én egyébként is wedding planner-t kértem, és azt is kaptam. Nagyon jó, gyerekek, ezt már elkezdtük lapozgatni. Nagyon menő, mindenre kitér, mindenre. Nagyon durván mindenre, és nagyon tetszik, mert olyan dolgok is vannak benne, amire így nem gondolnál egy esküvőn, de nyilván tök fontos. Ez egy életmentő dolog lesz a következő időszakban, mire meg lesz az esküvőm, úgyhogy ez itt az esküvőszervezőm, esküvőszervező, aki nincs, de lesz planneröm, és szeretem a listákat, meg a planneröket, úgyhogy ez egy nagyon-nagyon jó ajándék, meg továbbra is mindenki arcmaszkokkal lát el, meg kaptam ilyen jelölőt könyvet, tudjátok. Tök menő. Igen, akkor kaptam a Deától ajándékot. Ebben mindenféle ilyen kozmetikumok vannak. Ecset, arcmaszk, van benne, hát ezt nem is láttam. Szerintem ez szempilla spirál, ez blush krém, ilyen nem is sose volt. Nagyon menő, olyan dolgok vannak benne, amiket még sose használtam. Nagyon durva, mint egy csillám az orromon. És ezt majd még átbogarászom egyszer, illetve a Pót anyukámtól, a kezemmának az anyukája, is kaptam, ez ilyen lip and please lett, szettet. Ez tök jó, ezt majd kivontam, hogy holnap megmutizom nektek is. Egy kis karácsonyfadísz, nagyon kis szépek, kis karácsonyfadíszeket. Nagyon jó volt. Egyébként én nagyon jól éreztem magam, nagyon megnyugodtam. Most volt ugye a karácsonyi műsor főpróbája is, és én most sokkal jobban érzem magam, mint ma délelőtt, amikor már 20 percet bőgtem, hogy nem lesz semmi. Szóval jól érzem magam ezzel a műsorral kapcsolatban. Remélem, hogy ez nem azt jelenti, hogy most akkor holnap keresztbe tesz az élet. Reménykedjük benne, hogy tök jó lesz a műsor pénteken, és holnap jövök vissza tartalommal, ugyanis képzeljétek el, hogy a varrásnak nagy részt a végére értem. Úgyhogy most már így tudok 70 helyett 85%-ban rátok és a vlogmasterra koncentrálni, úgyhogy holnap délelőtt jövök valami tartalommal, majd addig is mindenkinek további szép estét!